Mivel nekem fogalmam sincs, azért az egy nő sose tudja, mit akar, az úgy elég releváns. Az, hogy mire vágyik egy nő, ez a legjobb kérdés a világon, ugyanis egy nőnél összetettebb személyiség nincs a világon. Én például most egy nagy rozéfröccsöt szeretnék. Azért írtam fel a bizalmat, mert a bizalom az egy kölcsönös dolog a párkapcsolatban, és nyilván ez a legfontosabb az egészben. Őszinteség szót írtam föl. Mindenki egyenes és őszinte lenne, minden egyszerűen. Szerintem a hűség, őszintesség, az teljesen egy igazi nő mellé egy igazi férfi kell. Legyen beszélőkő egy fiúnak. Szóval ezt írtam én, és ez alatt azt értem, amikor együtt többek vagyunk, mint külön-külön. Nők számára a 3 legfontosabb dolog az a hűség, a megértés. Hát, nagyon várj, ezt végig kell gondolnom. A szereteted és a boldogságod, mert az mindez kell, minden szükséges. Akkor ez jól magát az ember. Nyuszi. Szerintem időt szeretne. 8 órát egyben aludni. Tiszteletre, sokkal több tiszteletre lenne szüksége a nőknek. Nem hiszem, hogy kézzelfogható definíciója lenne annak, hogy a nő mit akar. Úgyhogy azt gondolom, hogy a nők az életük minden területén azt a bizonyos pluszt keresik. Játszótérre menni, úgyhogy ez, amit a leendő nő szeretne most nagyon. Szeretnék nő maradni, nem akarok már mindent megcsinálni a férfiak helyett. Senki sem tudja, hogy a nők mit akarnak, se a férfiak, se a nők nem tudják, igazából ez mindig is egy ilyen misztikum marad. Mindig mást akarunk, szóval. Tökéletesen kényelmes magas sarkút akar a nő, mert azt nagyon-nagyon nehéz találni. A nők általában mindent akarnak, és azt a mindent azt általában rögtön és most azonnal. Táncolni, mert én a mai napig járok balettra. Annyi mindenek meg akarunk felállni, hogy mindig éppen azt szeretnénk, amit is. Azt írtam, hogy egészséget. Attól függ, hogy melyik életének melyik stádiumában van. És mi kell a nőnek? Te mit írtál? Fagyi. Fagyi. Néha persze nem egy, hanem akár 2 gombusz fagyit is szeretnénk úgy csak szívből megenni, mert jól esik. És hát most már egy unoka is jár.